Az Úr legyen veletek! Evangélium Szent Máté könyvéből. Jézus így szólt tanítványaihoz. Mindaz, aki meghallgatja szavaimat, és szerintük cselekszik, ahhoz az okos emberhez hasonlít, aki a házát sziklára építette. Szakadt a zápor, ömlött az ár, sűvített a szél, és neki zúdult a háznak, de az nem dőlt össze, mert sziklára épült. Aki viszont hallgatja szavaimat, de nem követi azokat, ahhoz az ostoba emberhez hasonlít, aki a házát homokra építette. Szakadt a zápor, ömlött az ár, sűvített a szél, neki zúdult a háznak, az összedőlt, és nagy romhalmaz lett belőle. Ezzel Jézus befejezte beszédét. A nép elragadtatással hallgatta tanítását, mert úgy tanított, mint akinek hatalma van, és nem úgy, mint az írástudók. Ezek az evangélium igéi. Kedves testvérek, mai napon Istent ünnepeljük, aki kivételesen nagy csodát művelt egyik szolgájában. Elsőnek tartott királyunkról van szó, aki ma szerencsésen vagy szerencsétlenül kiszorítja a vasárnapot. Ki is ő? Szinte évről évre előkerül az ünnepe, és egyetlen egyszer se tudtam még megállni a kísértést, hogy bizonyos berögzött butaságokat így vagy úgy meg ne próbáljak szétrombolni. Hiába nehéz a papi élet. Egy biztos, hogy Szent István nem alapított államot. Mikor politikusok szoktak erről szónokolni, csak azt bizonyítják, hogy történelemből levizsgáztak egyes. Ez a fogalom nem is létezett az ő korában, ő királyságot alapított. Eszébe nem jutott államot létrehozni, azt se tudta, mi az. A második, amit szintén papoktól is hallani, bevezette, elhozta hazánkba a kereszténységet, nem igaz, ez egy hazugság. A magyarok jelentős része, mikor Szent István még meg se született, már keresztény volt. Az mindegy most, hogy a keleti vagy a nyugati rítust követték, a kereszténység magyar nép körében ismert volt, még ha nem is volt uralkodó. István annyit tesz, és ez nagy dolog, hatalmas erő kell hozzá, isteni erő, hogy szervezett keretek közé fogja össze ezt a kereszténységet, és a nyugati latin rítust teszi uralkodóvá. Nagyon bölcsen tette. És a harmadik ilyen, amit szintén szlogenként közre szoktak dobni, között, volt a kommunista időkben, hogy első István, hát ma már ez se egészen biztos. Tudnilik találtak olyan pénzeket, amelyeken két felirat van. Egy latin nyelvű a külföldiek számára, mert hogy ők is használták, jó minőségű pénzről van szó, és egy régi magyar rovásírással írt irat a másik oldalán a pénznek. A külföldieknek szóló latin felirat így hangzik, Stephanus Rex, azaz István király. A másik oldalon viszont Géza fejedelem. Tehát ő magát is így nevezte, pontosan azért, hogy a külföldiekkel való kapcsolatot megkönnyítse. Úgy látszik, mégse István volt az első. De ez lényegtelen is, mert hogy nem is ez a kérdés. Miért emlékezünk még mindig őrá? 1000 éve túl vagyunk az egészen. Régóta porlad, mi közünk hozzá? Valószínűleg a példája az, és a munkájának a gyümölcse, aminek még mi most is a részesei vagyunk, ami miatt évről évre visszatér az emlékünnep. De mi az, amit a szemünk elé kéne idézni, amit tanulhatunk tőle, mert hogy példa? Az első ilyen a legalapvetőbb vonása, és ha ezt megtanulnánk, nem lennénk semmi bajban, magyarokként már rég virágoznánk, ez pedig a szentség. Valóban szent volt. És nem a féle templombújó, aki itt bent előadta az ájtatos manót, odakint pedig rágalmaz, mocskol, pletykálkodik, stb., gyűlölködik meg, fröcsög, szó sincs róla. István
mind a magánéletében, családapaként, férjként, mind pedig a közügyekben, hiszen egy ország sorsa volt rábízva, szentként járt el. Sőt, valójában azt a népet, amelyik az ő kormányzása alatt élt, úgy irányította, mintha a család tagjairól lett volna szó. Valóban úgy tekintett rájuk, mint a gyermekeire, de ez nem kell ezt félreérteni, nem gyerekeknek tekintette az alattvalókat, hanem családtagoknak. És amilyen gondos neveléssel, növeléssel viseltetett a saját gyermekeivel szemben, ugyanilyen alapos, körültekintő és gondos volt, amikor a népről volt szó. És nem szabad bedőlni azoknak az ócska maszlagoknak, amik időnként micsoda kegyetlen volt, kérem. Össze kell csak hasonlítani a korabeli nyugati királyoknak a viselkedését Istvánéval, és látszik, hogy ma született bárány hozzájuk képest. Olyan brutális, bestiális kegyetlenséggel járnak el a lázadókkal szemben a kortárs királyok, amihez István még csak nem is közelít. Hogy szigorú volt és következetes, melyik egészséges gondolkodású szülő nem ilyen? Amelyik nem ilyen, az meg nem szülő. Tehát István esetében sem az érdemet, sem a szentséget senki nem vitathatja el tőle, vagyis nagyon nagy gonddal kéne megvizsgálnunk az ő tetteit és szavait. Hogyan járt el, amikor a feleségével, a gyermekeivel viselkedett, és hogyan kormányzott? Hogyan gondoskodott a népről? Ezt a politikusnak nevezett csoport ma Magyarországon ki szeretné sajátítani, de pont a lényeget nem találják. Mindent tesznek, csak azt nem, amit ő. Ugyanide tartozik egy másik gondolat is. Az állam kormányzóit minisztereknek hívják, és elfelejtik a szó eredeti jelentését. Ez azt jelenti, hogy szolgálat. Miniszter az szolga, és István esetében ő nem hatalmaskodott. Soha nem élt vissza az erőfölénnyel. Nem volt kegyetlen. Ez hazugság. Határozott volt, szigorú és következetes, nem lehet elégszer hangsúlyozni. De mindig az a cél lebegett a szeme előtt, hogy a rábízottakról gondoskodjon. Az üdvösségük volt a cél, ez volt az, amire mindent föltett. Hogy itt a földön boldogok-e, mint ahogy Szent Ágoston vallja, az egy más kérdés. Ha megtörténik és kivitelezhető, annál jobb. De ha nem, legalább üdvözüljenek, és ez a legfőbb szempont. Tehát ő nem hatalmaskodott, nem élt vissza a jogaival és az előjogaival, soha nem a saját családja, meg a barátai, meg a haveri körök érdekeit leste, és azokat semmilyen szempontból ki nem szolgálta, hanem a legnagyobb szigorúsággal és a legnagyobb egyszerűséggel élte a mindennapjait. És élete, halála egyetlen egy dolog volt, a nép békéje és boldogulása. És ami ugyanilyen fontos, érdemes és lényeges lenne megvizsgálnunk a családi életét. Felesége szent asszony, a fia szenté avatott, és valószínűleg az összes gyermekéről egy szentre bízta a nevelésüket. Ez is mutatja, hogy milyen alaposan, mennyire körültekintően tekintett erre a feladatára is. Nem volt számára, hogy most itt bezártuk az ajtót, és mi itt éldegélünk, és senkinek semmi köze hozzá. Nem. Jó példával járt elől, tehát megmutatta az alattvalóknak, akiket nem megvetően kell tekinteni, hogy hogyan kell keresztényként, szentként élni. Bemutatta, nem beszélt róla, nem állt ki szónokolni, meg nem tartott nagy beszédeket ünnepélyeken, amiknek semmi köze sincs a valósághoz, hanem úgy élt, ahogyan azt egy kereszténytől el lehet várni, mégpedig joggal. Valóban családként tekintett mindenkire. Vajon képes vagyok-e itt én, akármilyen állapotban is élek, ezt a példaképet magam elé idézni? Tudok-e tanulni tőle? Hajlandó vagyok-e lemondani azokról a túlzó igényeimről, amelyek már a másik embernek a méltóságában való kibontakozását hátráltatják, például a fölösleges luxusról? Mert hogy itt mi mérhetetlen fényűzésben élünk, máshol meg ennek az árán nyomorognak, ez elfogadhatatlan.
és mi mégsem vagyunk hajlandók semmiről lemondani. Nem kell szélsőségesen érteni persze ezt sem. István bölcs volt, mértékletes, és mindenben óvatos, megfontolt. Ezt is megtanulhatjuk tőle. Gyengéd volt a férjként, törődő apaként, és persze a közéleti tevékenységéről se feledkezhetünk el. Van-e bennünk hasadás, hogy ez itt a magánéletem, ez pedig, amit az emberek láthatnak, mert ez baj, nála ilyen nem volt. Teljes egységben volt a kettő. Ha rátekintünk, előttünk áll a keresztény életszentség példája. Vizsgáljuk meg külön-külön mindegyikünk, mert mások vagyunk, azt, hogy hogyan élt, mit tett. És emeljük ki azokat a pontokat, amelyeken tanulhatunk, ahol van mit fejlődnünk. Kérjük az ő imádságát, hiszen ő egy célba ért keresztény, teljes boldogságban él, tökéletes szentségben. És ahogyan egy apát vagy egy anyát kér a kis gyermek, hogy segítsen neki, mert valamit nem ér el, valamit nem tud megoldani, úgy mi is tekintsünk föl egykori atyánkra, aki most is az, gondoskodó, hogy szeretettel siessen a segítségünkre. Imádkozzon értünk, mert itt van jelen közöttünk. És az élete példájával tanítson meg minket is, hogyan kell keresztényként élni. Mindig úton vagyunk, mindig fejlődünk, és fejlődnünk is kell. Gazdagodni, többé válni. És ezek a példaképek itt állnak előttünk, és minden erejükkel azon vannak, hogy segítsék ezt a növekedést. Ne hagyjuk ki ezt a határtalan nagy lehetőséget. Ragadjuk meg István kezét, tanuljuk meg tőle, hogyan kell Istennek még jobban odaadni magunkat, hogyan kell elfogadni az ő szeretetét, megmerítkezni abban, és ebben a szeretetben szeretni egymást is, és akkor valóban lépésről lépésre egyre inkább kiteljesedik bennünk az isteni szeretet, annak hordozói és egyre inkább tökéletesítői leszünk, legalábbis bennünk egyre tökéletesedik, míg végül el nem érjük az Isten által eredetileg is nekünk szánt csúcsot, amikor Isten lesz minden mindenben, másképpen mondva, a szeretet lesz minden mindenben. Amen.